Szervusztok, és üdv újra itt a csatornán. Ma is egy újabb érdekes, teljesen váratlan témával jelentkezem. Kíváncsi vagyok, hogy mit fogtok hozzászólni. Japánban van egy mangaka, aki nem mondhatnám, hogy különösképpen hatalmas név, vagy nagyon-nagyon híres, de egy bizonyos dolog miatt felkapta őt az internet az elmúlt, nem is tudom, 15 évben, és utána most újból az elmúlt pár évben. És lássuk, hogy miért lett olyan híres hirtelen ez a mangaka, aki előtte egyébként nem volt olyan különösképpen kiemelkedően nagyon nagy név az országban. 1999-ben kiadott egy mangát, aminek az a neve, hogy Watashi ga Mita Mirai. Nyilván, ahogy a cím is utal rá, ez arról szól, hogy ő mit látott a jövőben. Egyébként megmondom őszintén, hogy viszonylag drága ez a manga, úgyhogy nem szereztem be, ne haragudjatok, nem olvastam el, én is csak az internetről tájékozódtam. De a lényeg az, hogy ebben a mangában állítólagosan meg van jósolva, vagy megjósolta a szerzőnő a 2011-es nagy kantói földrengést, ami 2014 márciusában történt. Nyilván emiatt ugye az internet eléggé felkapta, és egyébként tényleg megmondom őszintén, hogy kicsit ilyen misztérikus az egész dolog, bár azt is hozzá kell tennem, még mielőtt bármibe is belemegyünk, hogy én nem hiszek az ilyenekben, én nem hiszek a jóslatokban, nem hiszek abban, hogy valaki meg tudja mondani a jövőt. Hogyha valaki ebben hisz, akkor természetesen azt tiszteletben tartom, de én nem hiszek benne, tehát úgy álljatok hozzá ez az egész videóhoz, hogy én amit mondok, azt így mondom. Az internet nem csak az ő nevét kapta fel ezzel az üggyel kapcsolatban, hanem még egy másik, egy Baba Vanga nevezetű híres jósnőnek a nevét, akin egyébként megmondom őszintén, hogy eddig még soha nem hallottam a nevét. Hogyha ti hallottátok, akkor természetesen jó nektek. Én nem hallottam soha, és aki nem hallotta, az pedig most hallani fog róla. A lényeg, hogy ez a Baba Vanga nevezetű jósnő az előző évszázadban élt, 2000-től kezdve ő már sajnos nem volt az élők sorában, 1911-ben született, ezt azért éreztem meg, mert egyébként az én nagymamám is abban az évben született, és ha jól emlékszem, akkor talán a 90-es években hunyt el, és az ő nevéhez köthető nagyon sok olyan jóslat, amire azt mondják, hogy tényleg ez szinte kizárólagosan bizonyítja, hogy ő tényleg jós képességekkel rendelkezett, mint például nem tudom, Sztálin halálát megjósolta, a Diana hercegnő halálát megjósolta, Obama elnökségét megjósolta, a második világháborút megjósolta, rettenetesen sok mindent megjósolt. Természetesen egyik sem lett leírva. Tehát mindegyiket szájhagyomány útján őrizték meg, úgyhogy most mit lehet erre mondani? Aki elhiszi, az elhiszi, aki meg nem hiszi, az meg nem hiszi, sajnos nincsen rá bizonyíték. De azért azt tudni kell róla egyébként, hogy biztosan nem volt könnyű élete, így nem tudom, akkori kelet-európai országok között hányta vetette a sors, és utána nyilván a Szovjetunióban töltötte az életét, és ami egy fontos dolog, hogy vak volt fiatalkorától. Állítólagosan a fáma azt mondja, hogy őt felkapta egy forgószél, és mikor ledobta, akkor annyira telement kosszal, meg mindenféle fájokkal, meg porral a szeme, hogy sajnos több műtét során sem tudták megmenteni a látását, és innentől kezdve ugye mindkét szemére vak volt, de ez nem akadályozta meg abban, hogy lássa a jövőt, és kialakított magának konkrétan egy ilyen kis vallást is, és egy egyházat, és csinált magának egy templomot is, vagy csináltatott magának egy templomot. Szóval azért ez egy elég érdekes karakter volt egyébként, ezt hozzá kell tenni. Na mindegy, és az interneten valahogy párhuzamba hozták, hogy ez a Tatsuki Ryo nevezetű mangaka, ez az új, modern japán verziója a Baba Vangának, és azt mondták, hogy mivel hogy nem csak ez az egy jóslata vált Tatsuki Ryónak valósággá, hanem megjósolta például a Covidot, ezért gondolják, hogy tényleg hát nem is tudom, lehet adni arra, amit mond. De hogy miért mondom én most ezt az egészet nektek? Azért, mivel az egyik jóslatában az szerepel, vagy egyik ilyen mangájában az szerepel, mint jóslat, hogy 2025-ben nyáron Japán mellett, vagy Japán környékén lesz egy hatalmas földrengés. Ráadásul ez a hatalmas földrengés társulni fog egy hatalmas víz alatti vulkánkitöréssel is. Megmondom őszintén, hogy tehát ez az egész 99-ben íródott ez a Watashi ga Mita Mirai nevű manga, és aztán utána ezt revizionálták 2021-ben,
2021. október 2-án adták ki. Feltételezem, hogy az első kiadásban is egyébként benne volt ez a jóslat. Hogyha nem, akkor mondjuk nem kizárt, hogy azért hogyha ez a 2021-esbe kerül be, megmondom őszintén, hogy erre nem találtam infót, majd hogyha találok infót utólag, akkor majd feliratozom itt valahova a képernyőm. De a lényeg az, hogy azért 2021-ben már eléggé sok szó volt erről a déli törésvonalról, ami Japán alatt húzódik délen, és ami valószínűsíthetőleg az oka lesz annak, hogy lesz itt egy hatalmas megaföldrengés Japánban az elkövetkezendő 1-2-3 évtizedben. Szóval ez mondjuk, hogyha 2021-ben lett hozzátéve, akkor hát azért ez a tudományos tény is lehet az alapja. De a lényeg, hogy jelenleg egyébként kutatók nem látnak rá így különösebben semmiféle arra utaló jelet, hogy esetleg idén lenne egy ilyen hatalmas földrengés. Viszont a szerző állítólagosan nem csak, hogy azt mondja, hogy 2025-nek a nyarán lesz, hanem azt mondja, hogy 2025. júliusában, ráadásul július 5-én, ráadásul 4 óra 18-kor a hajnali órákban. Szóval gondoltam, hogy ezt majd így ennek a videónak majd a folytatásaként július 5-én csinálok majd egy másik videót, hogyha nem lesz hatalmas megaföldrengés. Nyilván, hogyha hatalmas megaföldrengés lesz, akkor nem csinálok, valószínűsíthetőleg, bár ezt nem kizárt, lehet, hogy akkor is fog. De a lényeg, hogy most ezt mi megnézzük, hogy ez tényleg valóra válik-e, úgyhogy tűkön ülve fogom várni én július 5-e hajnalt. Általában én 4 óra 18-kor már nem ritka, hogy fent vagyok, úgyhogy ha fent leszek, akkor mindenféleképpen csinálok egy videót pontosan abban az időpontban, meg fogom nektek mutatni órán, hogy ez az időpont, amire meg van jósolva. Feltételezem, japán idő szerint jósolta. Úgyhogy természetesen nyilván most mindenféle komolytalanságot félretéve egyértelmű, hogy nem szeretném, hogy ilyen nagy földrengés legyen, mert azt mondják, hogy ez a nagy földrengés, ez a megaföldrengés, ez ilyen 9-es magnitúd fölött lenne, hatalmas cunamival, ami természetesen most aztán a legkevésbé sem hiányzik ennek az országnak egyébként, Japánnak, de semmelyiknek sem, mert valószínűleg az a Fülöp-szigetekre is kihatna meg a környező országokra. Úgyhogy lássuk majd meg, július 5-én lesz a folytatása majd ennek a videónak. Annak ellenére, hogy én nem hiszek ebben a jóslatban, úgy tűnik, hogy nagyon sokan egyébként hisznek. Ennek az egésznek képzeljétek el, hogy elég komoly kihatása van a japán turizmusra, ugyanis állítólag egyre többen mondják le a japán nyári útjukat, és hogyha jól tudom, ha jól olvastam, akkor Hongkongban már az utazások meg a foglalásoknak az 50%-át visszamondták, tehát cancelelték, ami eszméletlen. Tehát hogy egy jóslat ilyen kihatással van egy országnak a turizmusára mondjuk, tehát valós, létező dolgokra, az hihetetlen. Hihetetlen. Ti mit gondoltok erről? Fogtok utazni idén Japánban, júliusban Japánba? Vagy terveztetek utat akkorra ide a környező országokba, vagy mondjuk Koreába, vagy ilyesmi? És szerintetek ennek a hírnek a hallatán, vagy ennek a jóslatnak a hallatán lemondjátok az utatokat? Vagy gondolkodtok azon, hogy esetleg lehet, hogy máskor kéne jönni? Vagy mondjuk nem tudom megváltoztatni az útvonalat, és esetleg inkább Ausztráliába menni? Vagy éppenséggel nem tudom, Mongóliába? Hogyha így gondoljátok, akkor kérlek, hogy írjátok meg nekem, hogyha nem gondoljátok, akkor is írjátok meg nekem, meg hogy mit gondoltok erről az egészről, szerintem ez valami eszméletlen dolog, hogy tényleg egy ilyen jóslatnak konkrétan nemzetközi hatásai vannak. Azért szerintem erre nem sok példa volt eddig, legalábbis így a modern korban. Meglátjuk, tényleg van addig még nem is tudom mennyi, 1 hónap körülbelül, vagy 1,5 hónap. Úgyhogy hát hajrá, reméljük, hogy nincs igaza, reméljük, hogy tévedett, és reméljük, hogy még egy jó pár évtizedet ki tudunk húzni enélkül a hatalmas nagy földrengés nélkül. És köszönöm, hogy velem voltatok, és hogyha gondoljátok, akkor nézzetek szét a csatornán, hogyha még nem vagytok feliratkozva, és majd utána döntsétek el, hogy szeretnétek-e feliratkozni. Hogyha pedig fel vagytok már iratkozva, akkor adjatok egy lájkot nekem ezen a videón. És köszönöm szépen, és mindenkinek szép napot, és biztonságos jólétet kívánok. Bye bye!